Köszöntöm nézőinket, Szépkor című magazinunkat látják. A Magyar Kultúra napjára emlékeztek a Magyar Úti Klubház tagjai hétfő délután. Egy szavalattal és egy székelymese előadással ünnepeltek. Egyetek előtt! Mi dolgod van erre? Csókolom, örülök, bácsi! Megyek szerencsét próbálni! Legjobb helyen volna? Három kérdésemre helyesen válaszol, gazdaggá tesz. A Pentele Nyugdíjas Klub tagjai minden alkalmat megragadnak arra, hogy hétfőnként összejöjjenek, találkozzanak és ünnepeljenek. Ez január 22-én a Magyar Kultúra napján sem volt másként, amikor is a tagok egy szavalattal és egy székelymese előadással emlékeztek arra, hogy 1823-ban Kölcsey Ferenc ezen a napon fejezte be a himnusz megírását. A Pentele baráti kör elnöke Parádi György azt mondta, közösségük egyik fő feladata a hagyomány és értékeink őrzése. Mert eleve a Pentele baráti körnek az egyik feladata a hagyományőrzés. És ezt a szüleinktől vettük át, akkor volt gyakorlat, és mi is ezt hagyományőrzése is foglalkozunk, az állami ünnepekkel, a koszorúzásokkal, és egy olyan nagy szervezet vagyunk, olyan civil szervezet, ami a városban a legnagyobb terjedelmű, és nem maradhatunk ki semmiről. És szeretnénk ezt folytatni, ezt a hagyományt átadni esetleg a fiatalságnak. És örömet találunk benne, hogy megőriztük a szüleinknek az örökségét. Hát elég sokan vagyunk, és ifjúságot meg kellene nyerni, hát elég nehéz a mai világban megnyerni ebbe a XY világba a fiatalokkal, de megvan a módja rá, szoktunk hívni fiatal zenészeket, fuvolásokat, meg ifjabbakat, és akkor harcolnunk kell, segíteni kell, hogy az unokáink, gyerekeink is eljönnek erre, továbbadni a hagyományt. Én szerencsére még abba a korosztályba tartozom, mi végig olvastunk minden könyvet, végig minden verset, és akkor sokkal mélyebben átéltük azokat a dolgokat, nem kell csettelgetni, meg rövidíteni. Tehát mi átéltük ezeket a dolgokat, és mivel, hogy nagyon szeretem az irodalmat, meg zenészek vagyunk, és szöveget is tanulunk, nagyon szeretem a verseket. Vannak különleges verseim, amiket gyűjtök, nagyon szeretem a verseket is. Ápolni kell. Sőt, a himnuszt, egy gyönyörű a himnusz, Egressy Béni zenésítette meg, de őszintén szól, nekem a szózat jobb tetszik, mélyebb tartalommal rendek. De a himnusz az is gyönyörű. Németné Naszvadi Julianna, a Pentele Nyugdíjas Klub elnöke szerint a legfontosabb átadni a fiatal generáció számára a megélt múlt értékeit. Mi nagyon szeretjük a kultúrát, és hát tulajdonképpen minden egyes jelentős régi hagyományt mi megőrizünk és műveljük. Ugyanúgy a versmondást, mondom, gulyáspartit rendezünk, összejöveteleket, szalonnasütéseket, tehát mindent, amit a múltban tevékenykedtek, mi azt mindet műveljük. Hát a mai világban úgy lehetne tulajdonképpen, ha az én korosztályom, vagy ennél fiatalabbak, amit megéltek, azt mind valahol hirdetnék újságon, tévén keresztül, hogy tényleg ez egy csodálatos dolog volt a múlt. Nagyon-nagyon szép volt, nagyon jó volt, mert nagyon szép gyermekkorunk volt. Réteken szaladgáltunk, gémes kutokat, vizet hoztunk, akkor halastavakba uszkálgattunk, ami a mai világban már nem igen van. Ugye a tavakat is már nem művelik, azok a régi gazdag úri birtokosok, tehát tulajdonképpen nagyon-nagyon jó lenne, ha ezeket a dolgokat mind-mind eladnák a mai fiatalságnak. És amit még nagyon szeretnék, hogy tulajdonképpen a mai gyermekeket is úgy nevelték nék, mint ahogy mi lettünk nevelve abban a korban. Mert mi tulajdonképpen olyan családokban nőttünk fel, ahogy csak szeretetet kaptak a gyerekek. Nem ütötték, nem verték, nem szitták,
hanem szép szóval és példamutatással nevelték a gyermekeket. Ez nagyon fontos számunkra, és azért is mondom el, mert hát a tévében mást is látok, és hát ha okolnak belőle azok a szülők, akik nem így cselekednek a gyermekkel, elgondolkodnak azon, hogy másként is lehet az a gyermeket, mert én mindig azt vallom, hogy az idős, a gyermek és az állat mindig ki van szolgáltatva. Az idős és a gyermek nem tud védekezni, az állat esetleg visszaharap, ha olyan típusú. Tehát én ezt vallom. A Pentelen Nyugdíjas Klub következő rendezvénye február 10-én szombaton 16 órakor a Farsangi Mulatság lesz, amikor is a tagok már a telet búcsúztatják. Folytatódik a Szépkorúak köszöntése városunkban. Ezúttal a 95 éves Lövei József fogadta otthonában Gombos István, humán ügyekért felelős alpolgármestert. Az őszintben azt kell ott ahhoz érteni, azt nem mindes, hogy meccsik meg. A 95 éves Lövei József a mindennapjait kitöltő hobbijáról, a kertészkedésről beszél stábunknak és Dunaújváros megyei jogú város önkormányzat képviselőinek, akik születésnapja alkalmából meglátogatták otthonában, hiszen 95 évvel ezelőtt, 1923-ban Szentetornyán született földművelő családba, 4 testvérével együtt. Arról, hogy gyermekévei hogyan teltek, nem csak Gombos István humán ügyekért felelős alpolgármesternek, de stábunknak is szívesen mesélt. Mai szemmel nézve egy kicsi sanyarú volt a gyermekkorom. Ugye 5 voltunk testvérek, földműves, napszámos családból származom, és hát ugye itt már mondtam azt, hogy azt nem mondhatom, hogy éheztünk, mert nem éheztünk. A kenyér mindig volt a háznál, mindig vágtunk disznót, és volt egy kis zsír, volt egy kis szalonna, tehát volt mit enni, hogy úgy mondjam. Ott Szentetornyán, az én hatalemit végeztem, az én szüleim azok evangélikusok. Tehát Szentetornyán 2 iskola volt, volt egy katolikus, meg volt egy evangélikus. És nyilván akkor nem is tudom, hogy miért, tehát a két vallás között is olyan ellentét volt, hogy a katolikusokat nem vették fel az evangélikus iskolába, vagy az evangélikus szülő gyereke nem mehetett a katolikus iskolába. Nyilván, hogy mint hát evangélikus vallásos nevelést kaptam én is, ugye az iskolába is, hogyha visszaemlékszem, és nem is volt olyan rossz az élet. Tehát minden reggel, mikor bejött a tanító, Subkéger tanító, akkor minden reggel énekelni kellett, még délben, amikor, mert 12 órától 1 óráig ebédidő volt, akkor mindig el kellett, valahogy így szólt az imádság, hogy jövel Jézus, légy vendégünk, áld meg, amit adtál nekünk, vagy amikor visszajött, akkor megint el kellett mondani, hogy aki itt kitartadott, annak neve legyen áldott. És elég sok éneket is tanultunk. Most én nekem aránylag jó hangom volt, ha temetés volt, akkor jött az evangélikus pap meg a tanító, meg 2-3 jó hangú gyereket is elvitt magával, és akkor ott a tanítóval ott énekeltünk, és az volt a lényeg, hogy amikor vége volt a temetésnek, akkor ha jó módú volt az, aki a temetést rendezte, akkor több pénzt kaptunk, tehát minden gyerek kapott, tehát akkor ugye 50 fillér az akkora pénz volt, 20 fillér is. Ha gyengébb volt az anyagi helyzet, akkor kevesebbet, de mindig kaptunk. A lényeg az, hogy mindig kaptunk pár fillért, és ez is hozzásegített bennünket ahhoz, hogy alakuljon a helyzetünk úgy, ahogy alakult. Most a hatállamit én kitűlő tanulottam végig. Az iskola elvégzése után én hát egy kicsit gyenge testi fölépítésű vagyok, úgy mondjam, és nehéz volt nekem ez a mezőgazdasági munka.
És mondom a papámnak, hogy én szeretnék szakmát tanulni. Hát, na mondja nekem, hát, fiam, én nem bánom, de én nem tudok neked segíteni ebbe semmit, tehát örülünk, hogy élünk, és akkor Orosházán Kovács Gyula géplakatos mesterhez elsegődtem Inasnak, és ugye, ahogy már mondtam is, 3 évig Szentetornyáról Orosházára minden reggel 7-től este 6-ig dolgoztunk, ha esett, ha fújt, mindegy, oda menni kellett. Nagyon jó mesterem volt, mert megtanított becsületesen dolgozni. Nem nagy dicsőség, de egy párszor meg is pofozott. Arra jó, hogy mához 5 évre ugyanakkor, ugyanígy. Kedves egészség! Itt pedig már Lövei József arra emelte poharát, hogy 5 év múlva 100 évesen is találkozzon stábunkkal és az önkormányzat képviselőivel. Józsi bácsi 1950-ben érkezett Dunapenteléről és a 26-os számú építőipari vállalat karbantartó részlegénél lakatosként dolgozott. 1954-ig. Ekkor adták át ugyanis az acélművet, és akkor ment át oda. Később a kohászati gyáregységnél helyezkedett el, és onnan is ment nyugdíjba 1982-ben. 5 lánya és 1 fia született. Az én életemben ez jelentett a fordulatot. Ugye 50-ben tagja voltam ott a Szentetörgyén ifjúsági szervezetnek, és augusztus tájékán látom, amikor, mert egy héten egyszer tartottunk össze egyebben, tehát látom azt, hogy az a nagy plakát, hogy fiatalok, jelentkezzetek Dunapentelére, építsük fel hazánk első szocialista városát. Én is jelentkeztem. Lejöttünk ide, ugye, tehát onnan Szentetornyáról föl kellett utazni Budapestre. Oda még váltani kellett jegyet, de onnan Budapestről, amikor jöttünk ide vissza, akkor már nem kellett jegyet se váltani. Jöttünk a vonattal, és aztán itt akkor, amikor én idejöttem ezen a területén, lényegében még semmi nem volt már az épületeket illetően. Ott Óvárosban volt az állomás, a megálló, és ott már rengeteg tégla volt, ott rakták ki a vagonokból a téglát, és utána aztán onnan szállították ide gépkocsival, meg közben megépült a Sikló is, nem tudom, önök hallottak, nem igen hallottak. Tehát a lényeg az, hogy Uszállyal is jött tégla, és azt meg a Siklóval hozták föl, és ilyen kis vasút, tehát ilyen keskeny vágány lóréknak mondtuk akkor ezeket az alkalmatosságokat, meg voltak rakva téglából, és onnan hordták föl ide a téglát. Én, ugye mivel géplakatos a szakmám, hát a fölvételnél már mondtam, hogy én dolgozni akarok, nem megmutattam ott, ahol a fölvétel volt, megmutattam a megbízólevelemet, és én az ifjúsági szervezet megbízásából jöttem ide, mint ifjú munkás, fölépíteni ezt a szocialista várost, és nem kaptam kiválságot, úgymond, ettől függetlenül. Oda a radarba, munkásszállás, az is egy érdekes dolog volt, ugye, hogy ott a gondosságra mondták, itt lesz a szállás, adtak egy üres szalmazsákot, ott a kazal, tömjétek meg, mindenki megtente saját magának, a szobába emeletes ágyuk, tehát 16-an voltunk, tehát 8 ágy volt egy szobába, emeletes ágy, 16-an voltunk egy szobába, tehát így kezdődött az én életem. Ma már mindene a táborálláson található már említett kertje, ahol gyümölcsöket és zöldségeket termel. Azt mondta, tavasztól őszig minden áldott nap kertészkedik, és a tilli hónapokban is kimegy, és tesz egy hatalmas sétát. Mielőtt nyugdíj, ugye 82-ben mentem el nyugdíjba, én előtte készültem már arra, hogy legyen elfoglaltságom, és sikerült itt a táborálláson megvenni ezt a kis kertet. Nagyon szépen betelepítettük, ugye akkor abban az időben még nem voltak ilyen lerakatok, mint most, hanem alsó tekerásról hozattuk a gyümölcsfát,
Abasázsul hozattuk a szöllőt, ez a Prejnán Sanyi bács, akivel közösen vettük meg ezt a telket, az jobban értett egy kicsit a kertészkedéshez, mint én. Segített neki, szépen betelepítettük, és aztán én, amikor még dolgoztam, akkor is minden nap kimentem a kertbe, ott töltöttem a szabadidőmet, neveltük ezeket a gyümölcsfákat, ugye annyit mindig sikerült megtermelni, ami a családnak kellett, ugye, tehát cukorborsót, zöldbabot, paradicsomot, paprikát, uborkát, és hát aztán egy 4-5 év múlva termőre fordultak a gyümölcsfák is. Hát volt nekem 5 őszi barackfám, 4 most is megvan még belőle, és hát ápoljuk, gondozzuk jelenleg is, és napjainkban is. Tehát, ha jó az a kifejezés, akkor azt mondanám, hogy éltető erőt ad nekem ez a kis kert. Most is télen minden nap kimegyek, sétálok egyet, visszajövök, már most nem kell csinálni semmit. Nagyon szépen, én nagyon szeretem a virágot. Ott körülöttem, ott a kisház körült rengeteg virágban, a bejáratnál egyszer szívesen eljönném, vagy megmutatnám, ha eljönnek. Az egyik oldalon gyöngyvirágban, valóságos erdő gyöngyvirágból, a másik oldal be van füvesítve, hogy ott ne legyen sárnyetapasuló gyümkös, egy kicsit arrébb volt az a pólia sátor, ma már nem üzemel, de azért jó, hogy megmaradt a váza, és nem kell karozni a paradicsomot, hanem odaültetem alá, és akkor föl tudom kötözni, vagy az uborkát, fölfuttatom oda, és az egész családot ellátom uborkával, meg paradicsommal, földjeper, hát ugye földjepernél is 3 turnus vagy ciklus van, hogy úgy mondja, első éves, második éves, harmadik éves, tovább nem érdemes tartani, mert akkor már elöregszik, elsatnyul aprók a gyümölcsei, akkor kidobom, hát az én is már megvan, hogy az ősszel hova fogok majd telepíteni. Tehát most ebből a fiatal telepítési földjeperből nevelek, tehát hoznak ezek hajtásokat, azokat kifuttatom, legyökeresednek, nevelek palántát, és valamikor augusztusban majd jönnek a gyerekek, aztán segítenek most már, akkor palántáljuk majd az öreget, ami, mert ugye most az már a 4. éves lesz, az idén még leterem, hát legalábbis reméljük, hogy valamennyi lesz, utána azt kidobom. Tehát megint lesz első éves, második éves, harmadik éves, és következő évben megint ez lesz majd, hogy megint telepítve. Józsi bácsi életét az imádott kertje mellett 11 unoka és 4 dédunoka teszi teljessé és boldoggá. 2018. január 2-án újra kinyitott a Technikum városrészi kisposta a Vörösmarty utcában. A bruttó 8 millió forintból felújított kirendeltség napi 6 órában várja az ügyfeleket. Felújítás után január 1-től, tehát 2018. január 1-től újra működni fog a posta. Hozzá kell tennem, hogy így sikerült megállapodni egyrészt a állami postával, valamint a DVG is itt tudja vállalni, napi 6 órában. De akkor is nyitva lesz napi 6 órás időintervallumban. Cserna Gábor, Dunaújváros megyei jogú várospolgármestere a Vörösmarty utcában található technikumi kisposta előtt 2017. november 15-én tartott sajtótájékoztatóján arról számolt be, hogy a még 2015-ben alacsony forgalomra hivatkozva a Magyar Posta ZRT által bezárt kisposta több tárgyalást követően a DVG ZRT felújítása után 2018. január 2-án újra kinyit.
Ezek a felvételek pedig már 2018. január 2. hetében készültek. Jól látható, hogy a bruttó 8 millió forintból felújított kisposta ismét fogadja ügyfeleit napi 6 órás nyitvatartásban. A városlakók főként elérhető közelsége miatt üdvözölték a kisposta újranyitását. Nagyon örülünk neki, mert a nagypostán mindig nagy forgalom van, és sokat kell várni időnként, úgyhogy örülünk neki. Ez egy nagyon jó ötlet. Már az sem volt jó ötlet, hogy bezárták. Tehát itt nagyon sok idős ember lakik, sokkal közelebb van, elérhetőbb csekek befizetése, levélfeladás hasonló, pénzbefizetés. Jó, nagyon jó. Hát itt lakok a Bolyai egybe, és nem kell oda beszaladgálni. Jó. Volt, hogy fél órákat, órákat kellett ott várakoznom. Nagyon jó itt ez, de a nagy posta, pláne mikor nagy tér, ezzel nehéz. Ha ez nagyon jó ötlet is, mert itt egy városrész akkora tömeg volt, hogy hát fölösleges is volt bezárni, úgyhogy ez egyáltalán érdemtelen volt, de végre azért belátták, hogy hát ez nem egy jó ötlet volt, úgyhogy is kinyitott. Nagyon örülök, mert van itt sok nyugdíjas öregek, én is rokkant nyugdíjas vagyok, és nekünk azért nagyon messze van, főleg a téli időszakban, meg azért esős, hó, oda fölsétálni, és ezt örülök, nagyon jó, nagyon jó. Nagy Zoltánné, a körzet önkormányzati képviselője a kisposta újranyitásának előzményeiről is beszélt. Nagyon örülök neki, hogy végre január 2-án 18-ban megnyitották a postát. Hát 2 évvel ezelőtt lett bezárva, a városban még másik 2 postával együtt, és azt kiharcolták a lakók, viszont mi nem tudtuk elérni ezt, hogy ezt is megnyissák. Hajtottunk egy kicsit érte, meg szerettük volna, ha megnyílik, de most már tényleg örülök, hogy 2018-ben ez sikerült. Ami a DVG ZRT-nek az üzemelésében van, ez a kis posta üzemelés, egy személyes a posta, és örömmel hallottam, hogy 6-800 ezer forintos volt a mai bevételük, és tényleg ennek nagyon örülök. A DVG ZRT fejlesztési és ügyviteli vezetője Kizmus Szabolcs azt mondta, a technikumi kisposta a többi postapartnerhez hasonló szolgáltatási csomaggal működik. Egy teljes körű felújításon esett át a helység, mind festés, mind a falak javítása megtörtént, illetve kicseréltettük az üvegfrontot is, így most már egy energiatakarékos nyilázzáró rendszer védi az épületet. Ennek megfelelően azért reméljük, ennek a kialakításának megfelelően jobban fog működni a posta, mint ahogy ideig működött. A többi postapartnerhez hasonló szolgáltatási csomaggal működik ez a kirendeltség is, tehát normál leveleket, ajánlott leveleket lehet feladni, csomagot lehet feladni, illetve a legfontosabb, amire leginkább az ügyfeleknek szüksége volt az, hogy csekket lehet befizetni, és a befizetést azt el lehet intézni kártya használattal is. 6 órás nyitvatartásunk van, elosztva több, tehát nem minden nap ugyanolyan megosztásban, hétfőn 8-tól 2-ig, kedden 10-től 4 óráig, szerdán megint csak 8-tól 2-ig, csütörtökön 10-től 4 óráig, és pénteken 8-tól 2-ig. Így megpróbáltuk azt elérni, hogy mind az itt helyben lakók, a nyugdíjasok, mert tudják érni a szolgáltatásokat, mind pedig akik délután a műszakból hazatérnek, akkor még el tudják intézni, amit esetlegesen így a postával el akarnak intézni. Sok környékbeli szerette volna, hogy kinyisson ez a kirendeltség, ez érződik is a forgalomban, az eddigi forgalomban? Ez azonnal látszódik is. Tényleg a többi postapartnerhez képest nagyobb létszámmal jelentek meg az ügyfelek, és nagyon pozitív a visszajelzés, tehát nagyon sokan mondták, hogy már várták. Még az egyik úriember mondta, hogy még imádkozott is azért, hogy ez a posta megnyíljon. A technikumi kispostát az önkormányzat és a DVG ZRT közösen évi 7 millió forintból működteti. Munkatársaim nevében is köszönöm megtisztelő figyelmüket. Tartsanak velünk továbbra is. Viszontlátásra!